Béhúzta Irén, talán nem pusztába, biztató. Annyira írnék valami szépet, de mostanában nem találnak a szavak. A múzsa sem csókolja hűs homlokomat, csak a vágy feszíti szívemet. Szeretnék szólni mindenkihez, adni egy szót, de ki érti meg, mit lelkem tépett kötfátyolán át kiáltanék a kínai nagyfal vastagságát közelítő elzárkózásba. Nem lehet ék, fényévnyi burkokon szavam, melyekbe a félelem közönyálarcától zárva van reszketve dobbanó szívetek, s úgy szomjazza a szeretetet, mint forró futóhomok a nyári zivatart. Mint aki nem tudja, mit akart, tétova léptem kopog a kocka köveken, szürke atomjaiba ellátó szemem sugara simogatja az azurkék eget, napfénytől s hálától homályosultan. Ám felzeng valahol opálos halkan, szimfónia szelíd lágy andante tételeként a dallam, s suttogva semmibe zokogó szavam hozzá a szóló ária, mely lelkem legmélyebb zugából búgja, a mély bíbor orgona, s a fényfehér hárfa hangokat kiáltva, talán nem mindig pusztába, amit a szavakká újra rendeződő hangok zúgnak, s amelyeknek értésébe beleremegek. Halljátok-e vajon az üzenetet a hópelyhek néma táncában, madarak újongó dalában, a szélben, csendes levélsusogásban, lágyhalk patak csobogásban, ékék bagolyhuhogásban, a télben is hajlongó sássuhogásban. Szívem minden dobbanása csendes doppergéssel szólít, szeretetben és a csoda örömében szállsz az égig. Szeretem azt, aki te vagy. Bízzál hát magadban te is. Minden sejtünkben ott a mag, teremtőnké. Szerest kicsit.